Szóval, így szezonnyitónak gondoltam, nézzük meg először mi is történt az alaplappal, amit még a legelején vettünk, és az előző részben említettem, hogy szereztem hozzá processzort, és ki kéne próbálni, hogy ténylegesen működik-e. Na most egy elég hosszas folyamat után sajnos arra kellett jutnom, hogy valahol rövidre zár az alaplap, aztán kicsikét jobban szétszedtem megint, minek után egyszer már kijavítottam, aztán észrevettem, hogy próbálom mutatni. Észrevettem, hogy itt az összes kapcsolat konkrétan le van szakítva. Úgyhogy hiába hajlítottam vissza a pineket, amik itt voltak, az alaplap nem posztol. Nincsen már debug ledünk, tehát hogy elméletileg hiba nincsen, processzort érzékelte, videokártyát érzékelte, a RAM-ra se jelzett be, de teljesen halott az alaplap. Ha valakinek kéne díszbe, írjon rám, nagyon szívesen elküldöm. De porfogón kívül más funkciója nem hiszem, hogy van. Na aztán nézzük, miről is fog szólni a második évad. Úgy döntöttem, hogy veszünk néhány nem működő laptopot, nagyjából ugyanabból a szériából, vagy kompatibilis szériából, és megpróbáljuk őket, azaz a nem működő laptopokból csinálni egy működő laptopot, amit lehet használni gamingre is, vagy igazából bármire. Na most megmutatom, hogy mink van eddig, mivel készültem, és hogy mi a cél. Hogy véletlenül összekeverjem őket, amint azt láthattátok az intróba, előre megjelöltem őket, hogy 1-es, 2-es és 3-as. Az első laptopunk egy Lenovo G500-as, az akkumulátorokat is megjelöltem, ugyanis kapásból az első gépnek az akkumulátora az nem annyira működik már, erre már hibát ír a gép. Minimálisan leteszteltem őket, hogy lássuk egyáltalán mivel van dolgunk. Megmutatom a hirdetést közben. Amit erről a laptopról tudni kell, hogy a billentyűzetnek a nagy része és a képernyő valamennyire nem működik. Minden más elméletileg oké, a hűtés jó benne. Annyi, hogy megnéztem a chipsetet, hogy milyen alaplap van benne, hogy mivel kompatibilis. Erről igazából sokkal többet nem. A ház viszont teljesen jó állapotban van, nincsen megtörve, ezt leszámítva, itt az egyik klipsz ki van csúszva. Nincsen megtörve, nincsen megrepedve, megvannak a csavarok, nagyjából tökéletesen jó állapotban van. Ebből szerintem nagyrészt a házat fogjuk használni, ha más nem is, de ez még kiderül. Aztán itt van a második. Mutatom erről is a hirdetést. Nem említették, de rettenetesen kreatív matricák vannak rajta. Ennek a laptopnak a háza teljesen gatya. Mindenhol szét van tördelve. Itt hát amint azt lehet is hallani, valami röcög benne. Na most ennek a laptopnak, szóval ez annyiban különbözik a másikhoz képest, hogy dedikált videokártya van benne. A processzor ugyanúgy egy i3-as, ezt mutatom közelebbről, hogy lássátok is. Viszont ennek legalább működik a kijelzője. Szép kis szemek vannak rajta, és egy katicabogár. Egy bizonyos dőlési szögben fehér képet generál, ezt majd megmutatom, de alapvetően működik, teljesen oké. Amint azt mondtam is, ugye ennek a háza az inkább teljesen gatya. Úgyhogy ebből valószínűleg az alaplapot, az akkumulátort, és lehetőleg a kijelzőt, ugyanis ezt teljesen ki kell cserélni a másikon, ezt is majd megmutatom, hogy néz ki. Remélem, hogy nincsen baja a szalagkábelnek, ugye
Említettem, hogy egy bizonyos dőlési szögben fehér képernyőt ad, amíg meg nem igazítod magát a képernyőt. Úgyhogy remélem, hogy nem a szalagkábel van megszakadva, rettenetesen macerás szerelni őket, de ki fog derülni. Aztán itt van az utolsó. Szintén nem működő laptopként vettem, mutatom is a hirdetést közben. Egyedül egyetlen egy dolog érdekelt az egészből, hogy úgy volt hirdetve, működik a kijelző. Mert hogy alapvetően teljesen ki van belezve. Sajnos az alaplap nem kompatibilis a másik két eszközzel, de megpróbálhatjuk, hátha. Nem fűzök túl nagy reményeket hozzá. Ő be sem kapcsol például. Tehát annyira szét lett szedve, szét lett berhelve, hogy be sem kapcsol. Még ki kell derítenünk, hogy valójában működik-e vagy sem. Ugyan nem működőként vettem, de az előző kettő is úgy volt hirdetve, mégis mindkettő tökéletesen működik, leszámítva a hibáikat. Ezt hamarosan megnézzük. Amivel még készültem, és nagyon-nagyon nehéz volt találni, egy csere processzor, ami kompatibilis azokkal az alaplapokkal, ami ezekben a gépekben van. Megmutatom a hirdetést, egyetlen egy darab volt, hetekig kerestem, másikat nem találtam, próbáltam i7-et, de nem volt, ennek is örülök, hogy egyáltalán volt egy darab, természetesen mindent ugye Vintedről rendeltem. A processzor maga i5-ös, harmadik generáció, ki fogjuk cserélni majd az egyik alaplapon, és megnézzük, hogy mennyivel tud többet, és leteszteljük őket játékokban, ugyanis az a cél, hogy ebből a 3 nem működő laptopból csináljunk egy használható, akár gamingre laptopot. Ezt az első részt igazából ilyen kis évadnyitó intro résznek szántam. Gondoltam, a legjobb lesz, hogyha együtt megnézzük, valójában működik-e egyáltalán ez a laptop. És ugye mivel a kijelző miatt vettem, elég fontos lenne, hogy működjön a kijelző, úgyhogy megpróbáljuk bekapcsolni. Az akkumulátort előre leteszteltem, hogy legalább ezt a hibaforrást kiszűrjem. Annyit csináltam, hogy az egyik másikba, ami tudtam, hogy működik, bedugtam, és bekapcsolt állapotban néztem, hogy feltöltődik-e, ezzel semmi baj nincsen, fel is lett töltve valamennyire, úgyhogy működik, meg is tartotta a töltöttséget. Viszont a laptop maga óvatosan nem reagál bekapcsoló gombra. Töltőt nem kaptunk hozzá, mivel nem is voltam benne biztos, hogy működik-e, ezért is, meg hát a töltő hiánya miatt is kellett átraknom másik laptopba az akkumulátort, hogy megnézzük, az működik-e. Hát ezzel semmi probléma nincsen, viszont a laptop semmire nem reagál, úgyhogy gondoltam szétszedjük, megnézzük. Szóval lássuk is. Elméletileg egyetlen egy csavar sincsen benne, ezt írta is az eladó, hogy teljesen szét lett szedve. Nem tudom, mennyire látszik a képen, de ja, eléggé le van csupasztva. A DVD meghajtó is hiányzik belőle, viszont van wifi kártyánk. Na, HDD nincs benne, van egy darab ramunk, a hűtő elméletileg a helyén van. Úgyhogy szedjük szét. Elméletileg mivel nincs benne csavar, csak le kéne tudjam emelni. Meg is van. Be sincs dugva a szalagkábel. Viszont mivel a másik laptopban nem működik a billentyűzet, ez még jól jöhet tartaléknak. És elvileg ezt is csak fel kell pattintani.
Hát kicsikét egyszerűbb volt, mint arra számít. És jó, már látom is, hogy miért nem kapcsol be. Ejha. Ez... Nem tudom, mennyire látszik. Ez a szalagkábel láthat már szebb napokat, de mindjárt megpróbáljuk bejátszani a helyére. Biztos, ami tuti, inkább leveszem a gombot magát. Na, még be is van ragasztva. Óvatosan, nehogy megtörjük. Jó. Erre nem lesz szükségünk most. Szépen óvatosan megpróbálom kiegyengetni, hogy egyetem be tudjuk tenni a helyére. Kicsit el vannak csúszva a fogak is. Jézusom. Ahogy eltörjem. Jó, szerintem így jobb. Egy fokkal. Hát... Talán így jó lesz, de mindjárt kiderül. És hol kell bedugni? Hajlási irány, elméletileg itt kéne lennie. Aha, ő lesz az. Kicsit bezumoltam, hogy lehessen jobban látni, mit csinálok. Szépen óvatosan, hát ha bemegy a helyére. Na. Elméletileg a helyén van. Szóval elméletileg a helyén van. Úgyhogy rakjunk bele egy akkumulátort. Ez nagyon el van törve. Ezt nagyon óvatosan. Úgyhogy rakjuk bele az akkumulátort és próbáljuk meg bekapcsolni. Ja, próbálok óvatos lenni. Ja, csak az egyik hangszóró kiesett, ez nem nagy probléma. Szóval lássuk, hogy ad-e képet. Elsőre semmi. És bekapcsoltunk. Hát igen. Egy kicsit. Egy kicsit be van törve a kijelző. Úgyhogy az egyetlen dolog, amiért vettem, már meg is bukott. És ki is kapcsolt a gép. De úgy tűnik amúgy, hogy alapvetően működik, csak a kijelző kuka. Na mindegy, majd kiteszteljük ezt is. Csak akartam látni, hogy működik a kijelző, ha már úgy volt árulva. Úgyhogy őt addig elrakjuk, és megnézzük a másik kettő milyen állapotban van, hogy ti is lássátok.
Nézzük meg azt, amelyiken elméletileg a képernyő és a billentyűzet hibás. Hát igen, nem tudom mennyire lehet látni. Úgy tűnik, hogy a HDD-t sem észleli. Valószínűleg az UEFI beállítások nem tetszenek neki, úgyhogy nézzük meg a BIOS-t. Ugyanis, hogy tudjam, hogy mit kell hozzávennem, ezen az egy laptopon már lefrissítettem a BIOS-t, a legújabb verzióra, hogy lássam a kompatibilitást. Mindjárt kiderül, hogy működik-e. Mert eddig működött. Aztán lehet, hogy igazából csak le van merülve az elem, majd kimérem, hogy lássam, hány volt van még benne. Jó. A lényeg az, hogy nem működik a billentyűzet, ezzel most nem kell foglalkoznunk ezek szerint. Szóval, amíg a másik laptop hát megpróbálja megjavítani magát, hogy egyáltalán meg tudja mutatni, hogy mennyire nem működik a billentyűzet, addig nézzük meg az utolsó laptopot. Furcsa amúgy, hogy egészen eddig tökéletesen működött. Kíváncsi vagyok, hogy mi lesz ebből. Addig most itt a jobb oldalt szépen csücsül, aztán próbálja magát képbe rántani. Azt gyorsan nézzük meg. Elméletileg neki semmi baja nincsen, azon kívül említettem, hogyha olyan szögben van a kijelző, akkor fehéren vibrál. Ezt megpróbálom megmutatni. Így. Tehát ő az. De ha tovább hallítjuk, akkor működik tökéletesen. Annyi ugye, hogy szét van törve egy kicsikét a háza, de ettől függetlenül ő például teljesen jól működik. Igen, ennek még az előző adónak rajta van a profilja, ezt szépen kihomályosítom majd a felvételen, de igen. Szóval megpróbálom megcsinálni addig a másik laptopot, aztán megmutatom, hogy az milyen állapotban van végül is. Aztán igazából a következő részben nekiállunk őket szétszedni, szépen felcetlizek mindent, ahogy azt ebben a videóban is tettem, hogy könnyebb legyen őket megkülönböztetni, és ne keverjek össze semmit. Próbálom képíteni belőle egy működő laptopot. Az alaplap ez lesz, ami a második laptopban van. Ugye ezen van egy dedikált AMD videokártya. Aztán kicseréljük a processzort ugye erre, amit említettem, és megnézzük, hogy melyik kijelzőt tudjuk használni a három közül, és leteszteljük őket, megnézzük, hogy hogyan teljesít játékokban, meg úgy általánosságban mit tudunk kihozni belőlük, ugyanis még egyszer mondanám, ezek elméletileg nem működő laptopként lettek eladva, és igazából, ha úgy nézzük, mind a három működik, és ennyi pénzért szerintem ez röhelyes. Úgyhogy hozzuk ki belőle a legjobbat. Találkozunk a következő részben. Sziasztok! Minimális kiegészítés. Közben igazából raktam bele egy SSD-t és raktunk rá egy Windows-t. Csak hogy meg tudjam mutatni, hogy mennyire nem működik a billentyűzet. Nagy része semmire nem reagál. Van egy-két billentyű, ami oké, de
Nagyrészt halott, és a képernyő is, de a ház az tökéletes rajta.